De ez a csaj, hogy nem tud fordítani, hallod? Ez katasztrófa. It's 4 meters. 4 méter volt a próbaugrás. Lássuk, hogy élesre hogyan megy. Lesz ez még több is szerintem. Now comes the first score jump for Sydney. It's 4.25 points for Sydney. 4,25 az első órás eredménye. It's 4.50 meters for Sydney in jump number 2. Második ugrás 4,50, így az összpontszám 8,75. Nagyon szép, köszönjük szépen. És azt hiszem minden kutya megérdemli a tapsot szerintem a végén. Ugye? És már is várjuk Pennyt. And this dog is also from a Cani-Ball Flyball team. We have a lot of dogs from the Cani-Ball Flyball team here today. És Penny amúgy flyball-azik, és rengeteg flyball kutyusunk került be, úgyhogy lássuk milyen lesz a másik két kör élesben. 4.5 meters in this jump for Penny. Ilyen vidámon. 4.5 meters for Penny. 4,50. $4,75. 4 meters and 75, and if you buy frisbees that fly straight, then you would have 2 meters more. Ha frisbee egyenesen szállt volna, ez még lett volna több is. Just use a new frisbee. So the human part always have the right technique, otherwise the dog cannot reach the best results. Mi 9,25 pontot sikerült gyűjteni, köszönjük szépen, és most várjuk Zarát a színpadra. And now comes Zora. Jetzt kommt die Zora. Zora. Vagy Zora bemelegítő ugrása. 4 méter. 4 meters for Zora.
is jönnek a picúr, tudják, hogy a mikrodog kategória, freestyle tűrök. 5 perc múlva szeretnénk várni a Cani-Ball versenyen indulókat, eredményeket. Nézzük élesben. Az 5 perc múlva, de most itt nézzük tovább a freestyle tűröket. Igen, szerintem valóban. Hál' Istennek a bírók nem értek benne, ezért jó, hogy a bírók 4.5 meters for Sora. 4.5 meters for Sora. 4,50. üttesek meg. 4,5 meter für Sora. Ebben is a szeretetben. Igen, milyen karba lehet kapni. Már is láthatjuk a második ugrást. VB résztvevő volt már egyébként a Brazília. $4.25 meters for Sora in her second squat jump and 9.75 points in total. 4,25 a második ugrás eredménye, és így összesen 9,75. Nagyon szép, hogy köszönjük szépen. And now comes the last starter in class large. Várjuk az utolsó nagyméretű versenyzőnket, Roger.